A 20. század egyik legzseniálisabb könyvéről fogunk beszélgetni, amelynek címe Igazságot, és a szerző pedig a 20. század egyik legzseniálisabb írója, G.K. Chesterton, brit író, aki ebben a könyvében azt mondja el, hogy hogyan jutott el a keresztény hithez. Ez a könyv egyszerre észszerű és észszerűtlen, pont mint a kereszténység. Legalábbis az a kereszténység, amit Chesterton felfedezett és igaznak talált. Lacival megpróbálunk az író nyomába eredni, ez egyáltalán nem egyszerű feladat. Maga Chesterton nevezi szövevényes arabeszkeknek ezeket az eszéit, és hát egy igazi géniusz észjárását próbáljuk rekonstruálni, aki viszont egyszerűen csak megalázta az értelmét a kinyilatkoztatás előtt. Gyertek velünk, megéri a fáradtságot. Tűzfal. Szabados Ádám teológus, esszéíró és Bojki László zenész, lelkigondozó beszélgetései kereszténységről, kultúráról.